Mosogatott már utána Rockstar? John Bon Jovi ezt is bevállalja, ha kell, közben pedig adakozik is. Hiába a sok-sok millió eladott lemez, a Bon Jovi frontembere megmaradt annak az egyszerű New Jersey srácnak, aki annak idején a nagybátyja stúdiójában lemezfelvételek alatt a szendvicseket gyártotta a konyhában. A mára-mára hard rock egyik csúcsragadozójának számító csapat frontemberétől ma sem áll távol ez a tevékenység, mivel 2006-tól létező alapítványán, a The John Bon Jovi Soul Foundation-ön keresztül olyan fizes amennyi tudsz jellegű éttermeket üzemeltet szűkebb hazájában, Tom Riverben és Newarkban, ahol a rászorulók akár ingyen is kiváló minőségű melegételhez juthatnak. A vendéglátó helyeket bárki felkeresheti, így az is könnyen megtörténhet, hogy közösen fogyasztja el ebédjét a menő bróker a sarki kisbolt előtt kéregető veteránnal, sőt, azt sem lehet kizárni, hogy a ház specialitásának számító carbonárát maga a tulaj John Bon Jovi szolgálja fel pár kedves szók kíséretében. Vagy ha a konyhának ad munka, akár mosogatni is beáll, ahogy ez a képen is látható. Ha tetszett a videó, iratkozz fel és oszd meg a barátaiddal is. Neked is van szívhez szóló rocker sztorid? Írd meg kommentben, és megvideósítjuk azt is.